Nálunk elég sok kolbász fogy, szeretjük a száraz füstölt kolbászt is, meg a frissen sült kolbászt is, és mivel a mostanra már egyrészt szerintem baromi drága lett a jó minőségű kolbász, másrészt még hogyha meg is fizeti az ember a megfelelő árat, akkor sem biztos, hogy olyat talál, tehát mindig lutri, hogy az, amit tudsz venni, az éppen a te ízlésednek, vagy az én ízlésemnek megfelelő-e. Ezért már évek óta gondolkozom azon, hogy kellene saját kolbászt készíteni. Ennek az egyik akadálya az volt, hogy eddig nem volt kolbász, illetve hurkatöltő berendezésem. Ugyan azon is gondolkodtam, hogy készítek egyet magamnak, mint ahogy faterom 40 éve készített magának egyet, és azóta azt boldogan használja ezt. De ő egy forgácsolóüzemben dolgozott évtizedekig, és ott azért megvolt rá hát egyrészt az alapanyag is, másrészt meg a szükséges nagy gépek és felszereltség, hogy ezt profi minőségben el lehessen készíteni. Nekem ilyen eszközeim, olyan nagy gépeim, amivel egy ilyet igazán jól meg lehet csinálni, nincsen, meg ráadásul mire megvenném a rozsdamentes alapanyagokat, akkor egyáltalán nem biztos, hogy nagyon jól jönnék ki pénzben, úgyhogy én letettem arról, hogy nekiálljak a készítésnek. Ezek után megnéztem, hogy mi az, ami kapható. Hát elsősorban a szupermarketekben tudtam körülnézni, mint ahogy az emberek többsége is ott keres magának bármit. De hát az a helyzet, hogy amilyen minőségű kolbász, illetve hurkatöltőket árulnak a szupermarketekbe 20-25 ezer forintokért, hogy Eszterházy Pétertől idézzek, ő nem pontosan ugyanerre vonatkoztatta ezt a gondolatot, de szerintem ide is illik, hogy egy bizonyos szint fölött nem megyünk egy bizonyos szint alá. És hát megint a Vevor mentette meg a helyzetet, miután megnéztem az ő kínálatukat, és hát legalább 10 hurka, illetve kolbásztöltőjük van. Alapvetően 3 féle konstrukcióból vannak különböző méretek náluk. Náluk is van már ilyen 21-2 ezer forinttól, azok is majdnem teljes egészében szinte az összes alkatrészük rozsdamentes acél, de én nem azt választottam, hogy ha már egyszer választhattam, hogy melyiket mutassam be az ő kínálatukból, hanem a legmagasabb kategóriából kértem egyet, mert hogyha ezt megnézzük és meglátjuk, hogy náluk milyen a legmagasabb kategória, akkor ti is eldönthetitek, hogy nektek megéri-e ennek a nyilván magasabb ára, vagy pedig megfelelhet ugyanebben a méretben esetleg egy olcsóbb, de még mindig jó minőségű anyagokból készült töltő. Csak nagyon gyorsan menjünk végig a főbb paramétereken, amint láthattátok 3, illetve 4, mert egyet már rászereltem, 4 darab ilyen rozsdamentes anyagú töltőcső van hozzá. Ezek meglepően vastag anyagok, azt hittem, hogy majd ilyen a lehető legminimálisabb anyagvastagságból lesznek, hiszen hát a rozsdamentes acél alapanyag drága. De nem, ez ilyen, hát szerintem ilyen milliméter fölötti anyagvastagságú, de legalább milliméteres anyagvastagságú cucc. Iszonyatosan erős, szerintem igazából ez már túl erős is, erre valójában nem feltétlenül lenne szükség, de hát az biztos, hogy ez így örök élet. Az 1,2, 1,6, meg nem tudom, 3, valahány centi vastagságig van ez a 4 töltőcső, meg van hozzá, ugye ez
ja, ez mindene rozsdamentes acél, de mindene, kivéve ez a nyomólap, mert ez alumínium öntvény, meg maga a hajtókar, ami szintén alumínium öntvény, de azon kívül minden rozsdamentes acél. És itt a töltőcsövek helyére, hogy még több funkciós lehessen a berendezés, ilyen műanyag kis kinyomófejéből is van hozzá 4 darab. Ezekkel ilyen süteményeket lehet kinyomni vele, és akkor ilyen különböző alakú, ilyen rudi süteményeket lehet vele készíteni. És ezen kívül van még hozzá, még pluszban egy ilyen szilikontömítés, ide a nyomólap köré, hogy ugye a henger és maga a dugattyú tökéletesen tömítsen. Amúgy ez extrája ennek a gépnek, ezt a jobb minőségű profi felhasználásra szánt berendezések szokták csak tudni, abból látszik, hogy ez is az. Itt a tetején, nem tudom mennyire látszik a kamerán, itt van 2 darab ilyen levegő kieresztő szelep, ez egy ilyen rugó ellenében mozgó szelep, ami tulajdonképpen azt a célt szolgálja, mert ugye nem tudod a hengerbe a húst teljesen légmentesen beletenni, hogy itt ahelyett, hogy belenyomnád a bélbe, és akkor ilyen levegős, laza lenne a kolbász, itt fölül ezek a szelepek a levegőt elengedik, és akkor a bélbe, a kolbászba nem kerül bele a levegő. Meg van hozzá egy ilyen kis, de ez is rozsdamentes acél, egy ilyen kis szilikon karikával, egy ilyen kis eszköz, amivel ki lehet a maradék húst a töltőcsövekből ki lehet tisztítani, meg egy ilyen kis kefe is van hozzá, amivel szintén, nem tudom, az apró alkatrészeket, meg mindent meg lehet tisztítani, mert hát azért a hurkai, illetve kolbásztöltő, tehát azt jól meg kell tisztítani használat után, mert hogyha akár csak az apró hajlatokba is beleromlik a hús, akkor azért az nem vicces. Szóval van hozzá egy ilyen kis tisztítókefe is, és hát tulajdonképpen ennyi. És amúgy a töltés meg úgy oldható meg, hogy fel kell tekerni, teljesen fel kell húzni ezt a hengert, és akkor így egy mozdulattal kibillenthető maga ez a tartály. Egyébként ki is vehető, így, de tulajdonképpen ahhoz, hogy megtöltsd a hússal, ahhoz elég így kibillenteni, és akkor itt bele lehet pakolni a húst, visszabillenteni, és akkor már is lehet nyomatni. Ja, és akkor azt meg még nem mutattam, hogy ez is általában már csak a profi kategóriájú ilyen töltők tudják, hogy itt 2 tengely van, és ezt a hajtókart mindkét tengelyre rá lehet szerelni, hogyha az alsóra teszed, akkor olyan az áttétel, hogy hallod a kattogásból, hogy ilyen lassabban nyomja lefelé a dugattyút, ha a felsőre teszed, akkor pedig egy sokkal gyorsabb áttétel lesz. Nyilván ezzel azt lehet elérni, hogy például amikor a legvastagabb töltőcső van rajta, és egy vastag kolbászt vagy szalámit töltesz, akkor a gyorsabb áttétellel lehet gyorsabban nagyobb anyagmennyiséget kinyomni belőle. Na kérem szépen, eljött a nagy nap, beszereztem minden alapanyagot, előkészítettem mindent, úgyhogy jöhet végre a kolbásztöltés, de előtte egy kulisszatitok, vagy egy picit bepillanthattok a kulisszák mögé. Most ebből a másik kameraállásból láthatjátok, hogy néz ki nálunk egy átlagos kolbásztöltés, hát nyilván nálatok is ugyanez a helyzet, hogyha meg nem, akkor abból tudhatjátok, hogy hát mennyivel más, amikor az ember videót is készít róla, mert több videóban mondtam, hogy eszméletlenül sokkal hosszabb
ideig tart minden, akkor, amikor videót is csinálok róla. Most látjátok, csak ehhez a lámpák, meg a kamera, meg mindennek a beállítása. Na mindegy, nézzük akkor, hogy mi is a családomban évtizedek óta bevált recept a kolbász készítéshez. Most különösebben nagy titkot nem fogok tudni elárulni, mert ez a recept nagyjából megegyezik azzal, amit a neten is szinte bárhol megtalálhattok, az az általános kolbász recept. Itt van az 5 kg hús, érdemes egy olyan tálat vagy edényt választani a keveréshez, amiben ez kényelmesen elfér, és így kényelmesen át lehet keverni, át lehet gyúrni. Ez egy 11 literes, viszonylag merev tál, ez erre a célra tökéletes. Hogy a kolbászhúsról mit érdemes tudni? Mi ezt az egyik siófoki húsboltban úgy vettük, hogy kolbászhúst kértünk, mert ott az én faterom tapasztalati alapján jól vegyes húsból és megfelelő zsírmennyiséggel készítik el, de egyébként általánosságban azt el lehet mondani, hogy a jó kolbászhoz általában 10 kg kolbászhoz 7 kg hús és 3 kg szalonna szükséges. Ettől nyilván el lehet térni, ha valaki zsírosabban vagy kevésbé zsírosan szereti, de általános kiinduló pontnak ez így megfelel. Ez is nagyjából olyan arányban van, láthatod, hogy van benne zsír, de azért nem nagyon nagy mennyiségben. És a kolbászhoz alapvetően 4 féle fűszer kell. Lehet bonyolítani, ha valaki szeretné, de szerintem nem szükséges. Olyan ez is szerintem, mint egy jó gulyásleves, hogy ahhoz is igazából a lehető legkevesebb fűszer kell, hogyha már elkezded bonyolítani, akkor abból valami más lesz, nem pedig az az igazi. Úgyhogy én a kolbásszal is így vagyok. 10 kg húsra vonatkoztatva só 20 deka, piros paprika 25 deka, fekete bors, őrölt fekete bors 2,5 deka, tehát 25 g, és őrölt kömény szintén 2,5 deka, tehát 25 g. Mivel én 5 kg hússal dolgozom, ezért mindegyiknek a felét vettem. Ja, és ami még nagyon fontos, az 5. fűszer, az pedig a fokhagyma. Ebből 10 deka szükséges a 10 kg kolbászhúshoz, ezért én 5 dekát, tehát 50 g-ot frissen megpucoltam, és most ezzel a darálóval le fogom darálni, ugyanis a fokhagymát a lehető legpépesebbre kell darálni, hogy ne legyenek benne darabkák, hanem a jól teljesen el lehessen keverni, el lehessen oszlatni a húsban. Nos, ez a fajta daráló nem ideális a fokhagyma pépesítésére, mint kiderült, tehát ebből is látszik, hogy elméleti szakember vagyok csak még a témában. Az igaz, hogy a évtizedeken keresztül minden évben a nagyszüleimnél legalább egy, de volt, amikor több disznóvágáson is részt vettem, és ott már elég hamar kést is adtak a kezembe, és gyakorlatilag minden folyamatban részt vettem, és mindent megfigyeltem, tehát elméletben tudom, hogy mit, hogy, de konkrétan egymagam kolbászt én most csinálok először, és hát ez az egyik olyan, amit tudok nektek tanácsolni, hogy ne ilyen aprítóval próbáljátok meg pépesíteni, mert még vizet is kellett hozzá tennem egy picit, hogy ezt az 50 g-ot hajlandó legyen normálisan eldolgozni, de így se lett az én ízlésemnek megfelelően tökéletesen pépes. Úgyhogy erre majd még ki kell találni valamit. Lehetséges, hogy húsdarálón jobb lenne, de most így 50 g-nak nem akartam húsdarálóval nekiállni. Az is lehet, hogyha egybe darálod a hússal, az is jó lehet, vagy nem tudom, a fokhagyma nyomó szintén nem jó erre a célra, mert az csak összeroppantja, de nem pépesíti. Úgyhogy írjátok meg, hogy nektek mi vált be a fokhagyma, hogy igazán pépszerű, igazán darabkamentes legyen a fokhagyma. Ez nem az igazi. És hát a lényeg, hogy gyakorlatilag ilyenkor bele kell tenni az összes fűszert,
és addig kell gyúrni, addig kell keverni a tészta vagy a húst, amíg teljesen homogén nem lesz, teljesen össze nem keveredik az összes fűszerrel. És azért itt látod, hogy mennyire fontos az, hogy normális méretű legyen, megfelelő méretű legyen az edény, amibe kevered, hiszen ez csak 5 kg hús, és egy 11 literes tálban, és mégis nagyon sokkal több már nem férne bele ahhoz, hogy így rendesen lehessen vele dolgozni, és rendesen lehessen gyúrkálni. Hát kb. Ennyi, hát legalább 5 perc volt, de szerintem inkább több, amíg gyúrkáltam. Jó, hideg a hús, a kezem is fázik, meg azt is láthatod, hogy ahogy a műhelyben is mindig hangsúlyozni szoktam, a védőruha viselése fontos, hát a konyhában sem árt. Na most jön a bél. Ez ilyen 10 méteres csomagban kapható sertés vékonybél, mindegy is, hogy melyik márka. Ez a 10 méter, ez az 5 kg húshoz, ha minden igaz, akkor elég lesz. És hát azért vékonybél, mert a normál vastagságú kolbászt azt sertés vékonybélbe lehet tölteni. Általában ezekkel az ilyen boltban kapható belekkel az a feladat, hogy előtte egy 20-30 perccel a felhasználás előtt érdemes beáztatni langyos vízbe, és akkor így visszapuhul, visszanyeri a megfelelő állagát, és aztán hát ugye ez a 10 méter, ez nem egyben van, hanem több darabban, és hát ilyenkor ki kell szedni egy szálat, meg kell keresni a végét, és akkor ilyenkor már általában meg lehet nyitni a száját, hogyha megtalálja az ember, és akkor így fel kell hózni a töltőcsőre. Óvatosan, hogy ne szakadjon ki. Ehhez ez a, hát nem tudom, ránézésre ilyen 20 mm körüli átmérőjű töltőcső lesz a megfelelő ehhez a sertés vékonybélhez. Eddig jó, nem lyukas sehol. És hát úgy érdemes felhúzni, hogy a legvégén egy ilyen 4-5 centit lelógva hagyni, hogy ne budjanjon ki majd a kolbászhús, amikor elkezdjük nyomni bele. És hát ugye most jön az, hogy meg kell töltenünk a töltőnek a tartályát, ugye azt mutattam már, hogy így hátrafelé ki lehet billenteni, és akkor a kolbászhúsból ilyen gombócokat érdemes beletenni, és jól beletömni, hogy a lehető legkevesebb levegő maradjon benne, bár ahogy mondtam, ennek a töltőnek itt a nyomólapjában van 2 szelep, ami pont ezt a célt szolgálja, hogy a felesleges levegő el tudjon távozni, és ne töltődjön bele a bélbe, mert az nem igazán előnyös, hogyha kolbász levegős, lazább lesz, és még akár meg is romolhat tőle, hogyha ilyen levegőbuborékok vannak a bélben. No, én egyébként nem véletlenül ez a legkisebb méret ebből a fajta töltőből, ennek 3 literes a tartálya, de én azért ezt választottam, egyébként nincs nagy árkülönbség a nagyobb méretekhez képest, tehát nem sokkal olcsóbb ilyen szempontból, hogyha te sokat töltesz nagy mennyiségeket, akkor nyilván egy nagyobbat érdemes venni, mert alig kerül többe, de nekem viszont egyáltalán nem szükséges ennél nagyobb, mert ez
az 5 kg hús szerintem 2-szerre, de maximum 3-szorra bele fog férni ebbe. És ráadásul nem is csak egyformát akarok, mert az utolsó adagból mondjuk úgy körülbelül 1/3 csípőset akarok csinálni, azt majd a végén csilivel befűszerezem, és akkor azt egy külön töltetbe bele tudom rakni, szóval nekem ez a 3 literes mennyiség bőven elég. Na, megmutatom, hogy így majdnem teljesen teleraktam, és akkor ez így mehet vissza a helyére, és akkor most a lassabbik fokozaton van, mert egyrészt ugye viszonylag vékony bélbe töltünk, másrészt azért ez egy viszonylag kemény anyag, ez a kolbász anyag. Most itt a legelején még a töltőcsőből kinyomja a levegőt. Hopp, és már itt jön is. Arra figyelni érdemes, hogy a lehető legkeményebbre töltse az ember a kolbászt, ami olyanra, hogy még a bél ne durranjon el, és akkor ilyenkor így kell segíteni a belet jönni lefelé a csőről, ahogy nyomod bele az anyagot. Hát azért valamennyi levegő így is kerül bele. Meg ahogy mondtam, én elméleti szakember vagyok egyelőre. Én magam a töltést most csinálom először, számtalanszor részt vettem már kolbásztöltésben, általában szoktam is tekerni a töltőnek a karját, amikor faterom kezeli a kolbászt, de én magam most csinálom először, úgyhogy nekem is tanulnom kell a szakmát. De hát valahol el kell kezdeni. Ez már olyan kolbásznak néz ki, végül is. És egyébként egy elég kemény, hideg hús, és teljesen könnyen így egy kézzel, teljesen lazán lehet tekerni. Nagyon jó, pont megfelelő az áttétel. Na, és mindjárt itt a vége. Ott is érdemes, ahogy az elején is érdemes hagyni egy kis belet, itt a végén is az utolsó ilyen pár centibe már nem kell tölteni, és akkor nem budjan ki belőle. És hát mivel ez hát nem is tudom, ez milyen hosszú, mindjárt megnézzük. Ez van vagy 1 méter, ilyen hosszút nem akarunk. Ezt elvágom félbe. Itt a végéből egy picit érdemes kiszedni, hogy így összezáruljon, és akkor itt fél hosznál pedig megtekerem. Ahhoz érdemes így kinyomkodni arról a szakaszról a húst, mert különben kifakadhat, eldurralhat ott a bél, és akkor így itt egyet tekerünk rajta, és na, itt van egy viszonylag szép pár kolbászunk. Ez így már mehetne egy rúdra felakasztani, hogy egy napot kilógja magát, és akkor utána mehetne a füstölőbe, de ahogy mondtam, mi ezt most sütnivalónak készítjük, majd decemberben majd készítünk füstrevalót is. No, szóval kolbász. Letöltöttem, amit csemegére akartam, ez itt 4 pár meg
2-t már elraktam, tehát összesen 6 pár lett, ezek olyan 60-70 deka körüli párok, meg még ennyi hús maradt, ez olyan harmada, negyede lehet az egésznek, és akkor ebbe teszek még habanero chili port, hát érzésre, mondjuk így egy, nem is tudom, egy ilyen fél kávéskanálnyit, meg még egy picit. Lehet, hogy jó csipős lesz, de se baj. Jó illata van amúgy, már most is enném, na nem így nyersen. Az a terv, hogy abból a csípősből rövidebb szálakat készítek, és akkor majd mindegyik csomagba, egy ilyen csemegeszálat, vagy párat rakok meg, egy darabot a csípősből. Nekünk kettőnknek ez a, mit tudom én, 80 dekányi csomag, ez egy sütésre elég. Hogyha meg sikerül ilyen nagy légbuborékot csinálni bele, azt egy hústővel nyugodtan meg lehet szúrni, és a kolbászban lévő zsír azt a pici lyukat eltömíti, és akkor utána nem lesz vele probléma. Most jön a képbe a kis tömködő eszköz, amit adtak hozzá, szerintem legalábbis most érdemes használni, hogy a töltőcsőbe lévő maradék húst is bele tudjuk nyomni a bélbe. Hát az a baj, hogy itt ebbe a könyökbe itt van egy ilyen derékszögű könyök, ugye ahogy lejön a tartályból, itt ebben marad mindenképpen valamennyi hús, azt szerintem nem lehet belejuttatni a bélbe, de nézd meg ezt ezzel a tömködővel, így, ez pont ehhez a csőhöz megfelelő méret, ezzel így jól bele lehet tömni. Hát még azt is el tudom képzelni, hogyha innen kiszedem, akkor azt is a csövön keresztül beletömöm, és akkor nem lesz veszteség. Na kérem, első kolbásztöltés kész. Én ránézésre elégedett vagyok az eredménnyel. Ma este sütünk is belőle egy adagot, de ti azt már nem fogjátok látni. Magával a töltővel is teljesen elégedett vagyok. Link a leírásban, ahogy szokott lenni. Láthattátok, hogy kifogástalanul működik. Nagyon jó minőségű anyagokból van, nagyon masszív, nagyon jó, hogy kétsebességes, hogy levegőkieresztő szelepe is van. Ez szerintem már bőven alkalmas profi felhasználásra is, úgyhogy akár hosszú távra érdemes lehet egy ilyenbe beruházni, de hogyha te nem akarsz ennyit költeni, akkor nézd meg, a Vevoron vannak ennél jóval olcsóbbak is, és azok is rozsdamentes anyagból vannak, és egész jók így ránézésre a képek meg a leírás alapján. Nyilván azokról nincs tapasztalatom, ez szerintem nagyon jól működő cucc. Remélem, hogy hasznos információkkal szolgálhattam a számotokra erről, meg magáról a kolbászkészítésről is. Ha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok, és jó étvágyat!